lazul. Azért lötyögött. Most nem lötyög. Azt mondom. Akkor még az a jobbik eset. Ki ott lazul, az Isten, a kurva nyáp. Akkor meg nem vesszük le. Akkor már nem... Nem veszük le, mert most csak szokunk. Hú, akkor mi munkát csináltunk volna itt? Hát mindegy, az látszott fel kell tenni, vissza kell orjálni. Csak az a baj, hogy... De ennyire is kevesebb. Na. Biztos meghúzva. Jó. De akkor másképp kell csinálni. Ide kell egészteni egy vasat. Ehhez, meg ehhez. Meg már tudja meglazulni. Hát de hiába alatta, úgy mégis meglazult. És így már nem fog. Nem mozog. Tudjuk, hogy... Nem fog vergődni. Ezt meg kibírna. Nem is volt ide jobban tudok egészteni. Ide hagytak egy lapososot, ide egésztem meg ehhez. És akkor azt nem engedi, hogy elmondjuk. Ez így elvogta a baj. Meglazult. Jó, nem tudod se várni, csak jó meg. Akkor a biztosítás módszer nem volt jó. Hát hajtotta, el is tört. Megrepett. Hát mert hogy errefele volt, a kupja átizélt, csak mostan tettem belőle is, hogy aládétete ne tudja meghajtani, meg egész nagyobbat tettem. Neki megpusztulni. Hogy látod? Adja magát. Na, állunk oda egy jó képű vasat. Az nem baj, hogy megrepett? Az nem baj. Nagyon érdekes, mert hogy áthagyott a kukkot, hát ki nem esik. Majd ott a pöccintek egy kicsit neki, hogy az elmagúrat nem repett meg itt. Ott is. nem? Jó. Csak ezzel egy helyen. Azt mondja, hogy durván 45 szőr, 45 szőr, 40-es. Csinálja, így. A másik pajzsot, nem tudom, hol hagytam el, talán nem le. Itt heggyezgettem le, itt keresgetem, hol az élet, hogy hagytam el, és nem le. Isten, a kalapácsok ne ügynek. Nem lesz jó, neki megy. Így jó. Próbálj csak az a kis tengelyet autót fordítani. Jó, hát lassú. Jó, csak megy ez magától. Jó. Így.
Még feljebb! Még! Még feljebb! Jó lesz! Jó! Jó, bent van. Jó, tippem. Mehet! Mehet! Még egy kicsi! Jó! Lejjebb, lejjebb. Lejjebb! Egy nagyon kicsit! Még! Még! Még egy kicsit! Jó lesz! A középső. Akkor itt a potenciámet végignéztem. Jó, nem, még most leteszem, most akkor felemelem. Most ide fogok ülni, Tamás fogja tekérni, azt amit kell, azt elkezdtem. Ez lehet, hogy úgy fogjuk csinálni, hogy fú, ide lehet tekérgetni. Kicsit, hogy jól legyen. Kurvára elmoszták ezt a négyzet, szóval gyengélyét. Léterik érek vele. Tekerd vissza, hátra. Még. Jó. Megjön ebből. Azt úgy. Jó, ennyi volt.